Gyerekek, a mai órán összefoglaljuk, hogy mit tanultunk eddig. Ne ugassál. Várnai Zoli, ki fogsz menni? Most próbálkozom, mint győzik-e a logikai játékkal? Beírok egy egyest. Az neked lesz rossz tanárkám. Az biztos, mert akkor még jövőre is itt fogsz ülni. Tehát Széchenyi István sok pénzt adott a Tisza szabályozására, ugye? Ja, hülye, vett inkább volna egy 8.1-es házimozit. Zolika, látom, nem is ismered Széchenyit. Mié, fönn van az iviben? Széchenyi a 19. században halt meg. Arisztokrata volt. Tudod, mit jelent az? Ki volt tömve dohánnyal, de nem volt PlayStation-je, meg tetkója. Széchenyi rengeteg nagy dolgot vitt véghez. És akkor most dobjak 6-os golyóval, bazzeg. Fontos ember volt. Apám is fontos ember, mindig a fülén van a Bluetooth. Ez jó, de felelős.